A vándor vére messzi homba hajtott, nem tudtam én, szerencse vár-e majdott. Kincset lelek, amit oly régen űzök, vagy balsor sújt le rám, amely meg engem űzött. Középiskolai diák voltam, amikor Mohamed élettörténetét tanultuk. Ez megragadta a kíváncsiságomat, és elkezdtem keleti nyelveket tanulni. Előbb törökül, aztán perzsául, később arabul. Évtizedek múltán bejártam azokat a távoli Mohamedán országokat, ahonnan ez az új kultúra elindult. Egyiptom, damaszkusi vásár, a medinai kormányzó szőnyege. Ebben a világban élek, és itt gazdag könyvtáram, ebből merítem tudásomat, és ezt adom tovább a nagy közönségnek. Altöni szarraf bilir, jarami cserraf bilir, benszeni szevdími, jaliniz allah bilir. Aranyat a bankár tudja, sebemet az orvos tudja. De hogy téged hogy szeretlek, csupán a nagy Allah tudja. Mint az ezeregy éjszaka egyszeri Szindbád kereskedő hajósa, én is városról városhoz, tengerről tengerre vándoroltam. Első utam Konstantinápoly volt, 1903-ban, akkor a kelet ragyogó napjának utolsó sugarát még elfogtam. Gyönyörű a hét dombon fekvő város. A házak legnagyobb része fából épült, olyanok voltak, mint a madárkalitkák. A férfiak keleti ruhában, a nők lefátyolozva jártak az utcán. A két tenger összefolyásánál fekvő város megragadta a képzeletemet. A csónakosok, akik szállították az utasokat az egyik partról a másikra, a régi bizánci falakon, még karavánok tevével mentek át, ma 100 000-nyi autó és repülőgép szágul át a levegőn. A nők természetesen akkor még a háremben éltek. A hárem élet maga után vonta az teljes elzárkozottságot. Abban az időben ilyen mangal nevű fűtőkészülékkel melegítették az otthonokat. Ebben főztek is, és augusztusban, amikor a patlidzsán, a tojásgyümölcs volt divatban, néha a macska felborította a mangált, és így keletkeztek a nagy, úgynevezett patlidzsán tüzek, amelynek nyomán néha 40 ház leégett. A nőknek a legnagyobb élvezete a péntek délután, mert péntek a mohamedánok ünnepe, péntek délutáni kirándulás az édes vizekhez. Ott versikéket szavaltak egymásnak. Konstantinápolyban van a világ egyik legrégibb keresztény temploma, az Hagia Szófia, 1500 éves. Konstantinápoly földrengés vonalon fekszik, mégis ez az 1500 éves templom soha meg sem mozdult. A belseje csodálatos, olyan visszhang van benne, amely néha 12-14 másodpercig is adja vissza a hangot. Ma múzeumnak alakítja.